Üdvözöllek benneteket! Az elkövetkező percekben, amint a feladat is mutatja, egy prezentációt készítünk. Felhasználva mindazt, amit az elmúlt órákon tanultunk, a prezentáció készítésnél a Diamesternek vagy Slide Masternak a használatát, illetve képek generálása mesterséges intelligencia segítségével. Ezeket a dolgokat gyúrjuk össze egy prezentációba. Kiinduló pontként indítsuk el tehát a prezentáció készítőnket, PowerPoint, egy üres prezentációt készítünk, és megszabadulunk a fölösleges sablonoktól, tehát egy üres diával indulunk, és mivel 6 diát kell, hogy készítsünk, mindjárt az elején el is készítjük mind a 6 üres diát. A feladat szerint a háttér látható, hogy most a Diamester segítségével készül. Ez azt jelenti, hogy most kivételesen kihagyjuk a design rész alól, amikor is hátteret választhatunk. Így ehelyett megnyitjuk a Diamestert vagy Slide Mastert, View és Slide Master. Itt figyeljünk arra, hogy a legfelső, tehát a legnagyobb dián dolgozzunk, és ezen helyezzük el a szükséges elemeket. Nézzük, hogy mi mindent kell tehát, hogy elhelyezzünk ezen a Diamesteren. Egyelőre még a témával ne foglalkozzunk. Nézzük tehát a közös háttér, cím, szerző és kiegészítő kép. Hát akkor keressünk egy hátteret. Nagyon egyszerű lesz, megnyitom a böngészőmet, és a böngészőben keresek egy jó színes képet. Én így keresek, hogy Color, Wallpaper és 4K, hogy jó minőségű legyen. Rengeteg ilyen színes kép található, és ezekből egyet kiválasztok, és ezt helyezem el háttérnek. Arra igyekszem, hogy jó, nagy és nagy minőségű, tehát nagy felbontású kép legyen. Íme itt látható, ez 3840x2160, ez egy nagyon jó kép lesz. Akár copy, tehát jobbklik és copy image-el meg is jegyezhetem ezt, és át is viszem akkor a prezentációba. Jobbklik és a paste opcióból akár az ecseteset, akár pedig a picture formát választva átmásolom. Természetesen arra ügyelek, hogy a képnek a mérete az megfeleljen a dia méretének, hiszen így túlságosan is nagy, lekicsinyítem, mindig igyekszem arra, hogy arányosan. És amikor ez megtörtént, mivel színes képről van szó, még hogyha egy picit az arányokat el is csúsztatjuk, én elhelyeztem egy jó tarka képet magánban a Diamesteren. És lehet látni, hogy így akkor most az összes diám, amit be is csukok a Slide Mastert, és lehet látni, tehát az összes dián már ez a háttér megjelent. Viszont ennek a háttérnek az a hátránya, most nagyon rá zoomoltam, az a hátránya, hogy nagyon tarka, és hogyha én most egy szöveget szeretnék elhelyezni, akkor az láthatatlan, illetve olvashatatlan lesz. Így akkor tovább szerkeztem ezt a Diamestert, és elhelyezek rajta egy téglalapot. Insert, keresem tehát az alakzatokat, és keresek egy téglalapot, sőt nem is egy klasszikus, mondjam így, hogy hagyományos téglalapot, hanem keresek egy olyat, amit egy picit le lett kerekítve, és ügyelve arra, hogy ugyanakkor a távolság maradjon el minden oldalon, elhelyeztem ezt a téglalapot, sőt, hogyha úgy érezzük, akkor még ezeket a levágásokat is csökkenthetem. Természetesen ez tetszés szerint választható. Hát azért ne legyen ilyen kék színű, akár választhatok a meglévő stílusok közül is, de akár a festékes kanna segítségével akár egy színűre is festhetem ezt a belső részt, vagy akár egy szép szín átmenetet is kialakíthatok. Mivel láthatjuk, hogy a háttérben ilyen kékes, lilás keret található, ugye, tehát az eredeti kép az most egy keretté alakult át, hát akkor én most azt mondom, hogy legyen például egy sárga, és akkor ebből készítek egy szín átmenetet, tehát gradient, akár választhatok egy belső kis átmenetet, vagy hogyha még ez sem elegendő nekem, tehát még szeretnék ezen módosítani, akkor még választhatom azt is, hogy more gradient, tehát még több átmenet, és akár ezekkel színekkel is játszadozhatok. Például én most a sárgát átteszem egy picit ilyen narancsasabbra, tehát még egy ilyen átmenetet is alakíthatok, cserélhetem, törölhetem a színeket, tetszés szerint kinek melyik felel meg. Akár még hozzá is tehetek egy újabb színt, azt mondom, hogy legyen ez tiszta fehér,
és korábban belsejében már így elhelyeztem ezeket a dolgokat. Akár még a szöget is változtatod, tehát rengeteg lehetőség van, hogy ezt a belső kis keretet kialakítsam, úgy, ahogy nekem legjobban megfelel. Amikor ezzel a résszel elkészültem, már akkor a jobb oldali részre nincs is szükség, ezt becsukom, és akár még ennek a belső kis téglalapnak, akár a körvonalát, tehát az oldalait is megerősíthetem, kicsit vastagítom, választok neki egy erőteljesebb színt. Itt ugye vigyázni kell, illetve hát lehet játszadozni a színekkel, hogy most világos vagy sötét. Például akár ebben az esetben ki lehet próbálni, hogy mi lesz akkor, hogyha egy fehér színt használok. Hát látjuk, hogy bizonyos esetekben jót mutat, viszont az alsó részen, ami ugye sárga, a belső szín átmenet, tehát ez nem valami érdekeset mutat, vagy olyan valósat mutat. Például én most visszateszem akkor feketére. Amit én még szeretek és javaslok ebben az esetben, akár egy árnyéknak a használata, akár egy külső árnyék, vagy akár egy belső árnyék, ugye egy pici kis 3D hatást is tudunk így kialakítani. És amikor ezzel a résszel elkészültem, szükség szerint ugye még módosíthatom, kicsinyíthetem, nagyíthatom ezt a téglalapot, nézzük azért, hogy mi mindent kell elhelyezni. Tehát egy közös háttér már úgy kezd kialakulni, cím, szerző és egy kiegészítő kép. Hát az én témám, amit szeretnék ma feldolgozni, az a német juhászkutya lesz. Így akkor el is készítek egy kis címet, tehát most kivételesen a prezentáció készítésnek a stílusát is megváltoztatom. Nem az a klasszikus diáról diára, tehát első dia cím, utolsó dia például a szerző adatai, és közte pedig ugye a tartalom, hanem úgy készítem el a prezentációmat, hogy minden egyes diára ráhelyezem egyrészt a címet, mint hogy a feladat is kéri, másrészt pedig a szerzőnek a nevét. Ehhez használhatok akár egy Word Art, akár egy sima szövegdobozt, hát legyen akkor most egy Word Art, és ide elkészítem a címet, tehát azt mondom, hogy német juhászkutya. Mivel a bal felső sarokba szeretném elhelyezni, és látom, hogy itt eléggé sötét a háttér, nyugodtan választhatok olyan stílust, ami világos. Természetesen ezt most nem nagyítanom kell, hanem kicsinyíteni a címet, és hogy jobban tudjak dolgozni, precízebben tudjak dolgozni, rá is zoomolok, tehát ránagyítok. Valahol ide a bal felső sarokban kell elhelyeznem. Választhatom azt a módszert, hogy egészen kiviszem a széléig, vagy pedig ennek a belső téglalapnak a széléhez igazítom. Ha úgy érezzük, hogy kevés ez a sáv, amit elhelyezkedik, akkor nyugodtan ezt a belső kis téglalapot lehet egy kicsit kicsinyíteni, így akkor ugye a címnek több hely marad, vagy pedig még kisebbre teszem a címet, hiszen ez most másodlagos lesz, íme, és akkor a színezésével is lehet játszadozni, akár még azt is mondhatom, hogy ha rámegyek a formát, és ugye a szöveget szeretném formázni, hogy például legyen egy fehér keret, hogyha a belsejét is és a körvonalát is fehérre teszem, akkor egy kicsit ilyen még erőteljesebb, vastagabb szöveget kapok, de azt is lehet, hogy a belsejét most például színezem valami másra. És ugye a sötétben a sötét az most nem jelent problémát, hiszen a körvonala pedig fehér, tehát megvan a kontraszt. Akár ki is cserélhetem egy másik betűtípusra. Természetesen ugye a betűtípusoknál mindig ügyeljünk arra, hogy olyat válasszunk, ami esetleg egy másik számítógépen elindítva is szépet mutat, vagy megjelenik, mert különben, hogyha valami nagyon egyedi betűtípust választunk, akkor esetleg a rendszer egy másik gépen kicserélheti azt. Hát én most maradok ennél a formánál, mindjárt azért megnézzük, hogyha rá zoomolunk, illetve visszazoomolunk, igen, lehet látni, tehát így néz ki a cím, de ahogyan már említettem, nagyon egyedi és nagyon szépet mutat, hogyha akár a belsejét és a körvonalát is ugyanarra a színre tesszük, és akkor így még olvashatóbbá válik a cím. A szerzőnek a nevét is ugyanígy elkészítem, és hogyha már ezzel a kis stílussal elégedett vagyok, akkor copy-paste-tel vagy Ctrl-C, Ctrl-V-vel, ezt csak egyszerűen lemásolom, nem készítek újat, természetesen arra is van lehetőség, és akár még ezt még kisebbre is teszem, és itt ugye alulról lehet látni, hogy nagyon-nagyon vékony ez a kis sáv, tehát akkor ezen nagyítok, és akkor még a címet is, illetve a szerzőnek a nevét is el tudom helyezni.
Hát akkor írok, most én leszek a szerző természetesen, és mondjuk rá az osztályon pedig 6.5. És hogyha még szeretnék ezzel egy kicsit játszadozni az 5-össel, ugye lejjebb is tudom tenni alsó indexként, tehát még ez is megoldható. Hát akkor most még hozzáigazítom, hogy itt szépen alulról megjelenjen. Ha kell, akkor ugye még lejjebb viszem. És ugye itt most figyelni kell, mert a körvonalunknak, illetve ennek a képkeretnek az alsó része lehet látni, hogy egészen világossá vált. Most, hogyha visszaállítom a méretet, akkor érdemes leellenőrizni, hogy látható-e ez a keret. És ugye per pillanat azt látjuk, hogy ez a fehér, ez nem annyira erőteljes. Tehát akkor ilyenkor érdemesebb azt alkalmazni, hogy például egy vastagabb, illetve egy sötét belső szint, tehát az A betűvel, például most lilára teszem a belsejét és a körvonalát is, és így már szebben látszódik. Természetesen ez minden ugye a körvonaltól, illetve az első képtől függ, hogy most miért is választottunk. De ha úgy érezzük, hogy még erőteljesebbé, még sötétebbé akarom tenni, akkor ugye még azt mondom, hogy more fill colors, és akkor egy kicsit sötétítek az egyiken is. És hogyha pont ugyanezeket akarom átállítani, akkor megjegyzem ezeket a paramétereket, tehát 66, 28, 94, és akkor az alsóban, vagy pedig már választom ugye a meglévő szint, amit a rendszer fölkínál. Hát így most már szépen olvasható a cím és a szerző is. Helyezzünk el egy kis segédképet, úgymond díszítő elemként, úgyhogy akkor a böngészőben rá is keresek, viszont érdemesebb ugye angol nyelven keresni, és én egy átlátszó hátterű képet szeretnék most akkor beilleszteni. Hát ezek azok a képek, amelyekkel bizonyos esetekben sokat bajlódunk, ugyanis ugye figyelnünk kell, hogy egyrészt ez a rács szerkezet megjelenjen, ami utal az átlátszó PNG típusú képekre. Azt mondom, hogy copy, és a prezentációban pedig ügyelve arra, hogy ne a belső téglalapot jelöljem ki, hanem itt mellette, és választom akkor a Picture opciót, és hát mondjam azt, hogy szerencsém volt, rögtön találtam egy olyan kis képet, amit szépen el tudok helyezni mondjuk rá ide valamelyik sarokban, amit jót mutat. Hát abban az esetben, hogyha nem tűnt volna el ez a háttér, akkor ugye tovább kellett volna keresgélni, és akár a meglévő oldalon is, hogyha úgy érezzük, rengeteg olyan internetes oldal van, ahonnan letölthetjük a képet. Például ebben az esetben, azért erre érdemes egy picit odafigyelni, hogyha a következő képet letöltöm, akkor azt látom, hogy hát igen, letöltöttem a képet, jó nagy minőségű, ami nagyon-nagyon jó, viszont van a képnek egy hátránya, ezt mindjárt lekicsinyítem és mindjárt meg is nézzük. Hát az a hátránya, hogy itt lehet látni, hogy magának az oldalnak, tehát a portálnak a nevét elhelyezték egy ilyen vízjelként. Hát igaz, hogy mi ezt lekicsinyítjük egészen miniatűrre, és úgy is mondanám, hogy ha valaki nem figyeli, akkor talán nem veszi észre ezt a pici kis hibát, vagy bakit. Íme. Nagyon, de nagyon picike, és lehet, hogy nem is nagyon látszódna, de hogyha zavar bennünket, hogy ezek a vízjelek eltűnnek, illetve megjelennek, és mi szeretnénk őket eltüntetni, akkor csak annyi a dolgunk, hogy azon az oldalon, ahol ez a kép megtalálható, jelentkezzünk be ebbe az oldalba, akár ingyenesen, legtöbb esetben ugye letölthetők ezek a képek. Na most jelen esetben azt látjuk, hogy pont ez a kép, ugye ez a PNG Trio oldalon, ez pont egy ilyen fizetős kép, és hogy ezért nem tudjuk, de hogyha itt szeretnénk bejelentkezni, akár a Google fiókunkkal is be tudunk jelentkezni, akkor rá is kereshetünk. Természetesen ilyenkor ugye ezektől a sok-sok reklámoktól meg kell, hogy szabaduljunk. Keresem, hogy hol van a becsukóablak. És érdemes úgy keresni ebben a részben, hogy olyan képeket keressünk, amelyek ingyenesek. Tehát ne legyen ilyen vízjel, illetve ne legyen fizetős. Tehát amikor rákeresünk, akkor olyan típusokra keresünk, amelyek ingyenesek, és akkor mindjárt csak olyanokat kapunk, amelyek ingyenesen felhasználhatók, és hogyha én kiválasztok egy ilyen ingyenesen felhasználható képet, amiben még továbbra is látom ezt a kis vízjelet, de hogyha én ezt letöltöm,
Természetesen nem fogok most előfizetni, lassabb módszerrel letöltöm, ez néhány másodpercet tart csak, ugye, nem olyan vészes, kibírom várni, és amikor letöltöttem a képet, ami a letöltés mappában jelenik meg, akár innen mindjárt be is húzhatom, és most én innen kiveszem, és egy saját mappámban azért ide elhelyezem. Íme itt látható ez a kép. Hogyha én erre rákattintok, akkor azt látom, hogy ez egy óriási méretű kép, ami azt jelenti, hogy nem csak egy ilyen pici miniatűr képként használhatom, hanem nagyobba is. És hogyha nem copy-paste-tel, hanem a megszokott insert és picture módon viszem be, megkeresem akkor ezt a mappát, íme, itt látható ez, amit most töltöttem le, és akkor lehet látni, hogy ennél a képnél már szépen eltűnt a vízjel, nagyon szépen föl tudom használni. Íme láthattunk tehát több lehetőséget is, természetesen ez most már így nagyon sok, tehát én csak ezt a legutolsót hagyom meg például, íme, és ide elhelyezem a bal alsó sarokba. Tehát van lehetőség rögtön megfelelő képre rátalálva az interneten copy-paste-tel áthozni, vagy pedig akár letöltjük, és ugye abban az esetben, hogyha letöltöttük, egy későbbi alkalommal is ezt nagyon szépen föl tudjuk használni. Még egy picit kicsinyítek rajta, hogy ez a belső rész minél nagyobb maradjon a későbbi munkára. És amikor ezzel elkészültem, végeredményben, hogyha most megnézem a feladatunkat, akkor azt látjuk, hogy a diamester, a közös háttér, a cím, a szerző, a kiegészítő kép elkészült, így akkor már valójában ugye téma is már kialakult, hiszen már a kiegészítő kép is ezzel kapcsolatos, a 6 üres diát elkészítettem, úgyis mondhatom, hogy a feladatomnak a felénél tartok, hiszen most már vissza be tudom csukni a diamester, tehát Slide Master, Close Master View, és lehet látni minden egyes dián ugyanaz a sablon található. Ez azt jelenti, hogy most ha elindítanám a prezentációmat, akkor minden egyes dián rajta lenne a cím, rajta lenne a szerző neve, és az a kis kiegészítő kép.